Sziasztok srácok, én Kenya vagyok, és a mai videóban be fogom nektek mutatni, hogy kell letölteni a Reshade-et 5M-hez 2025-ben. Első dolog, hogy feljövünk a Reshade oldalára, amit leteszek a leírásba, és rányomunk, hogy download. Ez lesz a legújabb verzió, rákattintunk, és szépen letölti nekünk. Amin letöltötte, itt fent ki fogja írni, és meg kell nyitnunk. Megvárjuk, hogy megnyitódik. Amint megnyitottuk, ki fogja nekünk adni a játékokat, amikhez letölthetjük. Itt bármelyik játékot kiválaszthatjuk, hogyha szeretnénk, de nekünk most először a GTA kell, mert 5M-hez telepítjük. GTA 5.exe, ez kell nekünk, next. Nekünk ez az alapverzió kell, ami alapból ki van jelölve. Megint nyomunk egy next-et. És nekem le van már töltve, de mutatom tovább. Itt nektek nem fog semmit kiírni, de nekem igen. És itt van az összes shader. Itt uncheck all and check all. Így mindenki lesz jelölve. Itt next, és elkezdi downloadolni, amit én most meg fogok szakítani, mert nekem le van már töltve. Amint ezünk megvan, megnyitjuk a fájlkezelőnket és a GTA-t. Ide már be vannak telepítve az összes fájl, Reshade, minden, ami nekünk kell, de ezzel még nem fog 5M-ben működni, ezért megnyitjuk a 5M mappánkat, amit úgy tudunk elérni, hogy a keresőbe beírjuk, hogy 5M, és rákattintunk jobb kattal, fájl helyének megnyitása, itt is ugyanezt csináljuk, 5M Application Data, és itt lesz az a plugins folder. Ezt kicsit lekicsinyítjük, és innét nekünk kell ez, Reshade Shaders, rákattintunk egyszer. DXGID.dll, elég fura neve van, de hát ez is kell. Megnyomjuk a Ctrl-t, és úgy kattintunk rá, hogy mind a kettő kijelölve legyen. Lentebb görgetünk, és innét az összes Reshade-es cucc kell nekünk, és ezt szépen be fogjuk húzni a 5M mappájába. Nekem nem kell, mert ugye nekem már le van töltve. És innét minden bueno lenne. Csak ha elindítjuk a 5M-et, és amint betölt a 5M, látni fogjátok, hogyha megnyomjátok a home gombot, akkor nem működik a Reshade. Nekem működik, mert ugye meg van csinálva. Megnyomjátok ilyenkor az F8-at, és itt ki fog írni egy ilyen hosszú szöveget, ami úgy fog kinézni, mint ez. Ezek a számok mások lesznek valószínűleg. Oda be kell írnatok a sajátotokat, amúgy ezt a szöveget le fogom írni nektek a leírásba. Itt beírjátok a saját betűiteket és számjaitokat, és bementek vissza a 5M mappájába. Itt leszek, már behúztuk ugye a Reshade-et, innét egyel visszaléptek, és lesz itt egy olyan, hogy citizenfx.ini. Ezt megnyitjátok jegyzettömbbe, itt egyet kihagytok, egy sort, és ide bemásoljátok a számatokkal, és Ctrl-S-sel elmentitek. Innét bezárhatunk mindent, újra kell indítani a 5M-t, és működni fog nektek is. Amint felléptetek a kiválasztott szerveretekre, így fog kinézni a játék. A home gombbal meg tudjuk nyitni a Reshade menüt, és itt mutatom, hogy én miket szoktam beállítani. Itt vannak a nevek, itt rá tudsz keresni, nem próbálom meg kiejteni. Ebből szoktam 2-t bekapcsolni, nektek 1 lesz, nekem 2 van, nem baj, tetszik, ezért bekapcsolom mind a 2-t. De nektek elég 1-et. Clarity, ezt kibírom ejteni, ezt is bekapcsoljuk. Hoppá, megütöttem a mikrofont. Hát, látszódik a változás. Colorfulness, ezt is bekapcsoljuk, és hát ott a nagy változás. FGFXLSPOIRR, nem értem miért van ilyen neve. Ez igazából a fényekkel játszik, nekem tetszik, lehet, hogy valakinek nem fog tetszeni. Itt ez a curves, ezt is bekapcsoljuk. Ennél fontos, hogy itt láthatunk hozzá beállításokat néhányhoz, például itt a clarity, itt a colorfulness, meg ilyesmi.
nekem ide rakta az aljára. Ez ezen a beállításon lesz. Hát ez kifakítja a játékot, azért át kell rakni erre, kromára. És hát nagyon jó lesz a játéknak a kinézete. Lightroom, fényekkel játszik, MX, AO, nem tudom mit csinál, de nagyon jól néz ki. Igazából ott az árnyékokat a bokrokon láthatjátok. Van még ez nekem nem tetszik, nektek lehet tetszik. Itt bekapcsolom, és hát nagyon feketévé teszi az árnyékokat, de a többit meg nagyon jóra csinálja, például a tájat, ezért ez opcionális. Én nekem nem tetszik, mert kifakítja az épületeket is egy kicsit, ezért én azt kikapcsolom. Ha egyéb kérdésetek van, nyugodtan írjátok le a kommentbe, megpróbálok minden kommentre válaszolni. Ha tetszett a videó és segítettem, akkor dobjatok egy lájkot, legyen csodálatos szép napotok, és sziasztok!